És megtaláltam talán a fölfelé vezető utat, és megmutatom, hogy milyen menő WC-k vannak itt a vizen. Na, megérkeztem Georgetownba, ami nem teljesen igaz, mivel a busz nem oda vitt, ahova kellett volna. Ugyanis én a központi pályaudvarra foglaltam a jegyet, de nem ott rakott le. Már gyanús volt egyébként, amikor rájöttünk a hídra, és hozott át a szigetre. És be is mondták, hogy ez a végállomás. Egyébként nagyon vicces. Megpróbálok keresni az interneten, hátrafönt van, hogy mit mondtak be a buszba. My bus is not a rubbish bin, and unfortunately, in Not Cinderella, I don't have magical cleaning fairies. 2. Put your seat back to its original position. Let's not make the next passenger feel like they walked into a crime scene. And most importantly, don't forget to thank your amazing, handsome, talented, and incredibly humble coach captain, that's me, for this wonderful ride. A smile, a wave, or even a little thank you is highly appreciated. Thank you so much for choosing Unity Express as your travel partner. We love you and hope you enjoy our service and happy with it. Alright, my dear passengers, thank you for traveling with us. Have a fantastic time in Penang, eat lots of food, and don't forget to come back for another ride. See you again. Az volt a lényeg, hogy innét megy vissza Cameron Highlands-re a busz. Úgyhogy aki ide tartott, az most szálljon le. Tehát most már következő nap van, és most egy buddhista templomhoz megyek, vagy szentélyhez, és nem is akármilyen buddhista szentélyhez, mert ha minden igaz, ez Dél-Kelet-Ázsia legnagyobb buddhista szentélye. És megtaláltam talán a fölfelé vezető utat, mert először letértem, nem néztem csak a táblát, mutatja, hogy merre kell menni, de letértem egy ilyen kis kitérőre, ami itt van lent egyébként, ahol tök menő ilyen kis tó van, ami teli van teknősökkel. Hát most innét pont nem látszik, de ott van lent az autók mögött az a rész. És hogyha föl szeretné jönni, akkor pedig itt tovább kell jönni itt a parkolóba, és arra felé föl. De ki van táblázva, csak nem figyeltem szokás szerint. Úgyhogy igen, tök menő kis teknős tó volt ott lent, meg ilyen kis hidak, meg ilyesmi. Ez itt most még nem néz ki annyira szépnek, mármint az út maga. Ugyanakkor a templom az igen. Nem tudom, hogy pontosan merre kell felmenni, mert nagyon sok rész az le van zárva. Szerintem pont nem erre kell, hanem ott a lépcsőnél ott jönnek lefelé emberek. Amúgy nagyon kevesen vannak. Ugye az egész városban azt vettem észre, hogy turisták annyira egyelőre nincsenek. És ugyanígy itt se, ebbe a templomba. Valamint ez a templom, ez elvileg ingyenesen látogatható. Egy-két részen kívül gondolom, hogyha be akarsz menni, akkor azért fizetni kell, de kívülről meg tudod nézni. A Kekloksi templom Malajzia és, ahogy mondtam, Dél-Kelet-Ázsia egyik legnagyobb buddhista szentélye, amely Penang szigetén Georgetown közelében található. Kantoni nyelvről lefordítva pedig ez azt jelenti, hogy a legfőbb boldogság temploma. A 19. század végén kezdték építeni, és azóta is folyamatosan bővítik. A különféle épületek stílusa a kínai, burmai és táj buddhista hagyományokat ötvözi. Az egyik legismertebb építmény a 7 szintből álló 10 000 buddha pagodája, aminek a felső része burmai, a középső táj és az alsó kínai stílusban épült, amivel bemutatja a komplexum sokszínűségét. Amikor ott voltam, ez sajnos le volt zárva a felújítás miatt, úgyhogy nem tudtam megnézni. A templom másik ismert és talán legikonikusabb része a hatalmas 36 méter magas bronz Guanyin szobor, ami a könyörületesség istennőjét ábrázolja. Ide fel is tudsz teljesen sétálni, viszont elég jól el van dugva a lépcső, vagy fel tudsz menni felvonóval, ami egy kis szuvenírboltból indul, és oda-vissza a jegy 9 ringgitbe kerül. Fent ezen a hatalmas szobron kívül van még egy szentély, egy kis park szobrokkal, illetve nagyon szép kilátás a városra. Tehát ez volt a templom, amit szerintem mindenképp érdemes megnézni, főleg, hogy ingyenes,
Attól függően, hogy mennyire sietsz, pár órát vagy egy fél napot érdemes itt eltölteni, ide jutni pedig a városból busszal vagy taxival lehet, ami nagyjából 30-40 perc. Na most már délután van, a templomtól visszabuszoztam a városba, aztán lesétáltam ide a partra, ahol van egy tök jó kis park is, és elmegyek egy helyre ebédelni, ahol már egyébként egyszer jártam, viszont nagyon bejött, úgyhogy most is visszamegyek. Itt egy ilyen itteni helyi ételt adnak, igazából csak azt, nem nagyon tudsz válogatni. Ez egy ilyen pirított tészta, amiről nem mondok igazából most semmit, hanem majd ott. Úgyhogy menjünk, itt a park, ott a part, arra lent, és én pedig oda megyek a túloldalra. Amit észrevettem ott, hogy szinte csak helyiek vannak. Ez egy ilyen kisebb, ilyen kis sátor van, több különböző kis étkezdével, és csak helyiek vannak, legalábbis tegnap este úgy volt. Úgyhogy most felfedezzük újra. Szóval megérkeztem a helyre. Nem fogok úgy csinálni, mint hogyha teljesen új lenne, mivel, mint mondtam, tegnap már voltam itt tenni egyszer. Ez egy helyi pirított tészta, kis tintahallal. Picit inkább az édes irányba megy el, és csípős. És a hely mellett egyébként tök ilyen pacaros íze van nekem. Már tegnap, amikor megkóstoltam is, azt hittem, hogy az van benne, de itt nem igazán esznek ilyet. És emellé mondjuk kértem egy kókuszséket, ami kókuszvíz, kókuszhús, meg vaníliafagyi. És ez nagyon népszerű így, hogy így együtt teszik. Maga ez az étel, ez egyébként 7 ringgit, ami ilyen kb. 1,5 euró lehet. A kókuszséket pedig még nem tudom, mert ezt még nem fizettem ki. Viszont majd azt is ki fogom írni. Egyébként itt van. Ha néz ki, úgyhogy most eszek, kicsit pihenek, aztán lemegyek a kikötőbe, ott is körülnézek. Majd később elmegyek még egy kis desszertért. De előbb ezt megeszem. Georgetown híres az utcai művészetéről is, amit 2012-ben egy litván művész indított el, és azóta is folyamatosan bővül. A városban rengeteg helyen futhatsz bele ilyen művekbe, amik nem csak falfestményekből, hanem szobrokból is áll. A legnépszerűbb talán a Gyerekek a biciklin, ahol mindig rengeteg turista áll sorban egy képért. Az utcai művészet és a hatalmas buddhista templom mellett pedig Penang másik érdekes és különleges látnivalója a cölöpökre épült kis falvak a tenger felett. A 19. században kínai bevándorlók alapították ezeket a kis falvakat, és mindegyik móló egy adott családhoz tartozott. Ez praktikus volt, mivel leginkább halászattal és kereskedelemmel foglalkoztak, és így egyszerűbben elérték a vízi utakat. Ma már leginkább kis boltok, éttermek találhatók itt, de továbbra is több család még mindig itt él. Érdemes megnézni több mólót is, mert bár egy-kettő elég felkapott külföldiek körében, vannak csendesebb részek is, ahol vagy senkivel, vagy csak csendben horgászó helyiekkel találkozunk. Hi. Hi. Have you caught something? No. No? Not yet? The wind, bad wind. A wind? Okay. How long have you been here? In here. Yeah. Fishing. 2 hours? 2 hours? 4 hours? I mean today? I went here 9 o'clock a.m. Okay. Then, Then finish 6 o'clock. Oh, okay. Then my friend he stay here the home in the sea. Okay. Do you live here? No, I live there. There. Okay. What kind of bait do you use? Huh? What kind of bait do you use? Bread? The prawn, the ship, Ah, prawn. Nice. ship or the
the worm, sea worm. Worm. Okay. Nice. Thank you. Okay. See you. Okay, see you. Bye. És megmutatom, hogy milyen menő WC-k vannak itt a vizen. És a nap végén, bár kamerát nem vittem magammal, itt csak egy nagyon rossz minőségű telefonos felvétel és egy kép van az estéről, de 10 óra felé egy hostelos ismerősömmel lementünk a partra, ahol összefutottunk a játszótéren 3 helyi kisgyerekkel, akikkel 2 órán keresztül fogócskáztunk, bujócskáztunk és mászókáztunk, majd pedig éjfél után visszafelé menet, bementünk egy teljesen random luxusszállodába, ahol simán felengedtek minket körbenézni, így gyorsan edzettünk is egyet. Ezt csak azért szerettem volna megosztani, mert sok mindenki azt gondolja, hogy ezek az országok nagyon veszélyesek, de szerintem az, hogy kicsi gyerekek teljesen egyedül idegenekkel játszanak éjjel a játszótéren, nagyon szépen megmutatja, hogy ez nem igaz. Úgyhogy mára ennyi, találkozunk jövő héten, de már egy másik országban.